Sziasztok! Ebben a videóban megkóstoljuk a Sixot, a Tutti Frutti Easy-t. Megkóstolom, és hát nyitom. Itt van. Szagilag ilyen multivitamin ízű, de hát ezért kóstoljunk vele. Amúgy jó. És itt van, amúgy tudtátok, hogy a szlovák kofola az fura ízű. Jó, nem fura ízű, csak más a borítása. Jobb. Hát jobb, igen, jobb, de kicsit olyan fura, mert hát ugye nem szlovák vagyok. Én vagyok szlovák, hát mikor unokateső vagyok. Én csatornom neve Kukac Gameboy 140. Az enyém Ates 463, de szerintem azt már tudjátok. Oda fog fölkerülni a Ates 463-ra a videó. Ott meg tudjátok nézni, és hát, szerintem nagyon fasz lett ez a... Szerintem nagyon finom ez a... És este lesz kajakóstoló live, vettünk 2 pizzát. Egy sajtosat és egy gombásot. Gombás kolbasz. Szóval gomba és szalámi. Na, a gombás, azt mi nem ettem, mert azt meg tudom kóstolni. Na mindegy, ennyi a videó, majd kirakok egy videót, egy ilyen másik kóstolós, ott meg pizzát kóstolunk. Gyere, itt promózva a bicikliket. Na mindegy. Ezek öreg bicikli. Sziasztok!